Sziasztok! Gondolom, a legtöbben már ismeritek a Discordot. Aki esetleg nem, annak gyorsan elmondom, a Discord egy olyan alkalmazás, ahol beszélgetni lehet másokkal, szerverekhez és közösségekhez lehet csatlakozni. Viszont, a Discordnak is megvannak a maga sötétebb történetei, amikről kevesen tudnak. Most elhoztam nektek 3 valós, sötétebb Discord esetet. Tartsatok velem! 2021-22 körül egy kaliforniai fiú, Ethan, 12 évesen kapcsolatba került Robloxon egy online pedofillal. Az elején a beszélgetések csak általános dolgokról szóltak. Később a pedofil átvitte a beszélgetést Discordra, ahol privát üzenetekben kezdte manipulálni Ethant. Először barátságosnak tűnt, de utána egyre személyesebb dolgokat kérdezett, majd intim képeket is kért tőle. Ethan emiatt folyamatos lelki nyomás alatt volt. 2024-ben a sok zaklatás és nyomás miatt Ethan öngyilkos lett. Ez volt a tragikus esemény, ami megmutatta, mennyire veszélyesek lehetnek az online pedofilok a fiatalokra. 2025-ben az édesanyja, Rebecca Dallas pert indította Roblox és a Discord ellen. A vád az volt, hogy a cégek nem tettek eleget a gyerekek védelméért, és félrevezetően hirdették magukat biztonságos platformként. Ez az eset azért fontos, mert az egyik legjobban dokumentált tragédia, ami a Discordhoz köthető. Ezek a biztonsági funkciók, mint például a Discord Keep Me Safe, sokszor nem adnak valódi védelmet. Az amerikai jogrendszerben precedens értékű lehet, mert a szülők felelősségre akarják vonni a platformokat a gyerekek biztonságának elmulasztása miatt. Az NBC News szerint legalább 35 hasonló eset történt, ahol Discordon keresztül grooming és valós tragédia zajlott. A Social Media Victims Law Center több ügyet is képvisel, ahol a szülők azt állítják, hogy a platformok hamis biztonságérzetet keltettek a fiatalokban. 2020-22 körül egyre több kutatás és beszámoló jelent meg arról, hogy a Discordot nem csak játékos közösségnek használták, hanem kábítószerkereskedelemre is. Az elején ezek a szerverek úgy néztek ki, mintha sima közösségi csoportok lennének, ahol emberek beszélgetnek. Viszont később kiderült, hogy sok helyen valójában illegális drogok terjesztése és vásárlása zajlott. A kereskedők privát csatornákat hoztak létre, ahol különféle szereket kínáltak. Ezek között voltak hamis gyógyszerek is, például olyan tabletták, amelyek valójában veszélyes anyagokat, sokszor fentanylt tartalmaztak. A vásárlók többsége fiatal volt, akik sokszor nem is tudták, milyen kockázatot vállalnak. A kutatások szerint a Discordon működő drogpiacok hasonlóan működtek, mint más közösségi médián, voltak hirdetések, kereskedők és adminisztrátorok, akik felügyelték a szervereket. A probléma az volt, hogy a platform biztonsági funkciói nem tudták megakadályozni, hogy ezek a közösségek létrejöjjenek. 2023-24-ben több országban, például Oroszországban és Törökországban, a hatóságok vizsgálatot indítottak, és több szervert lekapcsoltak, sőt Oroszországban egy időre a Discordot teljesen blokkolták, mert túl sok illegális tartalom terjedt rajta. Ez az ügy azért fontos, mert megmutatta, hogy a közösségi platformok nem csak játékra vagy barátkozásra használhatók, hanem bűnözők is kihasználhatják őket. A Social Media Victims Law Center szerint több száz fiatal halt meg hamis gyógyszerek miatt, amelyeket ilyen online csatornákon szereztek be. ...2021-22 körül egy brit lány, Rhiannon Rudd, 16 évesen került bele egy extrém közösségbe. Ezek a csoportok Discordon és más platformokon működtek, és neonáci ideológiát terjesztettek. Az elején úgy tűnt, mintha csak sima politikai beszélgetések lennének, de később egyre durvább tartalmak jelentek meg, erőszakos propagandák, bombakészítési útmutatók, és olyan üzenetek, amelyek a fiatalokat radikalizálták. Rhiannon először csak figyelte ezeket, majd egyre mélyebben bevonódott. A közösség tagjai folyamatosan manipulálták, és olyan érzést keltettek benne, mintha fontos szerepe lenne a mozgalomban. Ez hatalmas lelki nyomást hatott rá. 2022 májusában letartóztatták, mert a hatóságok szerint terrorcselekmények előkészítésében vett részt. Nem sokkal később, május 19-én Rhiannon öngyilkos lett. Ez volt az a tragikus eset, ami megmutatta, mennyire veszélyesek lehetnek az online közösségek a fiatalokra. Rövid időn belül egy másik lány is öngyilkos lett ugyanebből a közösségből. Az eset nagy visszhangot váltott ki az Egyesült Királyságban.
A hatóságok szigorították a fiatalkorúak védelmét célzó törvényeket, és több neonáci szervert felszámoltak. Ez az ügy azért fontos, mert felhívja a figyelmet arra, hogy az online platformok nem csak játékra vagy barátkozásra használhatók, hanem veszélyes ideológiák terjesztésére is. A fiatalok könnyen manipulálhatók, és ha nincs megfelelő védelem, tragédiákhoz vezethet. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Kommentben írjátok meg, hogy mit hozzak nektek legközelebb.